Mindig az eltéren vagyunk. Mindig. És fázik a hajam. Nekem meg a szabadokon. Ágya, paszának a köcsökbuzik, innen pont át. Nem is beszéltem csúnyán. Fakanál. Igen, fakkanál. Yes, yes. Fakanál. Yes, yes. Ott hintáznak. Hajamba kap a szellő. Unatkoztunk, ide felmásztunk. Igen, nézd. Ilyen magasan vagyunk. Ha lezuhanunk, akkor tuti meghalunk, amúgy de mindegy. Még ki is van gumizva, hogy biztos, hogy meghalljunk. Vannak az emberek. Mi emberekre. Innen érni is az utat. Csak jó, hogy kiváló. Most lassú vefe. Nyugodtan, kosarazom. Így ahhozik a találkozunk. Kéne csalódni, nem? Nem. Nekem nem. Nem. Nem, csalban vagyok. Ja, tényleg. Hát és? Basz meg. Hát de úgy kéne, hogy Egy, nem csalom meg. Ő meg. és te is ide akarsz mászni, ne akarja. Ja, egyébként mi? Nem. De egyik a találom. Hát nyújts ki talán. Egy kockányival arrébb tehetnék. A másik látod. Ja. Ott van a kis busz. Várjál, nem tudom, látjátok-e? Mert én látom. Hát most látotok kéne. Ott is egy sok jó deszke. Nagyon jó. És minden 5 másodpercben elesik valaki. Olyan jó. Ja. Nem csinál semmit, de elesik. És jön még pár. Vagy azok nem is azok. Dék. Homok úgy el a bánatomat. Mert nekem be. Sorry for Pariraki. Szél beletúr a hajamba. Sén.